Tömeget tessék levenni, hogy lássuk, mi nem. Levettem a kétszer is az ennyivágémet, hogy lassan akkor szegülni. Mit mondtam? Nem mondtak semmit. Távát venni. Még egyet tényleg. Na még egyet. Mindjárt vége van, úgy jól vár. Most jön. De ugye? Kyllä lehet. Jó, menjen csak láttam. Nem arra üt. Nem, arra nyert. Idegesítik mellettem is. Én lassan van. Nem, abban jó. Szerintem jobban az, Az olyan nincs, hogy ilyenkor robogunk. jobban vagy. Mi az, hogy gyermek csinálni? No, mentek vagy nem mentek? Ugye? Indulás itt van, egyen! Levettem! Három, kettő, egy! Lassan, lassan! Látett a lavadó? Ja, yes. Alig magad. Jó, mondta hosszú. No, lépjetek! Ügyesek legyetek! Ügyesek! Na, ugye felhasználták azt a? Na. Évfordulónk korán tudós vedékedő. És mondanám az első díjat, az ügyességi verseny persze. Mondanám az első díjat, talán a rendőrparancsnoktól kérdezte a díjat átvenni, és a hajtásit is kérjük melléje. Első oklevé ügyességi verseny Virág Zsolt. Gratulálunk neki. Hozza a hajtásiat. Hol a Virág Zsolt? Nincsen Virág Zsolt. Jó. Akkor azért maradtál.
Ugyancsak ügyességi verseny második díj Árdős Ervin. Árdős Ervin. Ervin. Tapsolat meg tehát! Neked nincs is, ugye van? A harmadik díj Girancsi László, akinek mivel hogy nincsen hajtásja, persze ő sincs itt. Ezt így akkor tegyek fél. Következik a... Következik. Már kiolvastam Girancsi. Következik a motoros. Ez a csiga verseny, a lassúsági verseny, ahol az első helyezett Téglas Szilárd, akit kérünk. A rendőr úrnak a kérését tolmácsolom, hogy ezt következőkor ne próbálja ki, mert ezt, hogy első díjat nyerni lassúságban, hogy nem próbálni 120-szól. Szakult. Jó, hát az elég volt. A második az pedig Pusztai Miklós, ugyancsak a lassúságban remekelt, de a motor az bőgött könyölte. A lassúságban van egy hopp, aki ismét nincs itt, úgy hívják Szőke, a Girancsi László. A legszebb motor tulajdonosa Szőke Attila, aki Kawasaki, úgy olvassa ki? 454, azt már tovább el nem tudom olvasni. LTD névre hallgat az a motor, nem? Attila, őt már mondta. Gratulálunk a motorhoz, és legyen akkor a következő a 654 LTD, vagy ezt nem tudom. Hogy ez így vagy csak szép. Ja, kinézett a motornak a legszebb motor. Megértettem, még egyszer gratulálni. Legalább motoros. A motor legalább. Legalább motor, aki Ferenc Károly és egy Suzuki GL800 1983-as motor. Én azt hittem a motor se legalább, de... És akkor ezen látom, hogy be is fejeztük, és átadnám a szót a verseny szervezőinek, Girancsi kollégának. Elsősorban köszönöm szépen a Kökösi polgármesternek, hogy ezt össze tudtuk hozni, meg tudtuk alkotni ezt a versenyt. Másodszor a defilálásban, aki részt vett, Frunza Nikolajnak, chefdeposztolónak a Kökösinek, és nem másodszorban a diakét pedig a Metabond igazgatójának, Némes Sándornak, Románia Metabond elnökének. Fogad a csilló! Nincs. Köszönjük szépen! Emeljétek fel a diplomát. Én felemelém! Megemelem. Emeld meg Miklós. Miklós nem emelem meg én azt emelem meg én. Szili. Hol a diplomát? Neked is. Igen. Nagyon magasra Miklós. Nem a legjobb, de az elfogadott. Ahogy nekem nyitni. Két óra, 3 óra, akkor mondtam, hogy lesz. Nem mondám.